Itt vagyunk a Kacifánt játszóházban, Eszterrel és Zsuzsival, és sok-sok gyerekkel, Jankával, Lillával. Az összeset nem fogom tudni felsorolni, mert még nem jegyeztem meg, bár nagyon-nagyon édes, kedves kis közvetlen gyerekek. Nem egy egyszerű játszóházról van szó, hogy miért nem, azt a következőkben eláruljuk nektek. Eszter és Zsuzsi, hát ha jól tudom, nem erre a pályára készültetek eredendően. Az anyaság előtt mindketten egy multicégnél dolgoztatok, akkor hogy történt ez az éles kanyar a ti életetekben? Hát úgy történt, hogy mi magunk is kisgyerekes családanyákká váltunk. Egy család vagyunk a Zsuzsival, és nagyjából egyszerre szültünk, és most már a gyermekeink egyébként ovisok, de amikor picik voltak, akkor rájöttünk, hogy nincs hova mennünk velük. Mi itt lakunk egyébként a közelben, és sokáig kellett utazgatnunk, mire találtunk jó kis babás-mamás foglalkozást, és egyszer csak így elkezdett motoszkálni a fejünkben, hogyha más nem csinál babás-mamás helyet itt a belvárosban, akkor miért is ne csinálnánk mi. Eredetileg ez úgy viccesen hangzott, de aztán komolyá vált, és körülbelül egy évnyi gondolkodás, meg számolgatás után belevágtunk. Azon túl, hogy nyilván ez egy komoly üzleti vállalkozás, minden egyes kis részletén látszik a helynek, hogy nagyon benne van a ti szívetek, lelketek, az igényetek arra, hogy olyan dolgot teremtsetek, ami minden kismamának, meg gyereknek nagyon jó. Az előbb bekukucskáltam a búbusgató foglalkozásra, majd arról is beszélgetünk, de mi mindent rejt még a Kacifánt játszóház? Hát ami hamar kiderült, hogy amire nagyon nagy igénye van a szülőknek, az ez a úgynevezett családi napközi szolgáltatás, ahol ugye egész nap itt hagyhatják a gyerekeiket, úgy, mint egy bölcsiben, de mégis egy kicsit magasabb színvonalt nyújtó környezetben. Elég sokan vagyunk ahhoz, hogy minden kisgyerekre oda tudjunk figyelni, úgy, ahogy nekik erre igényük van ebben a korban, és hát ami különös öröm számomra, de gondolom Eszter számára is, hogy én úgy érzem, hogy a Kacifánt egy olyan hely, ahol én is azt szeretném, hogy az én gyerekemmel is így foglalkozzanak így napközben. Aztán vannak mindenféle egyéb programok, még erről beszéljünk. Így van. Minden délután, amikor a családi napköziből elviszik a gyerekeket, két-két foglalkozást tartunk, minden hétköznap délután. Vannak foglalkozások bölcsiskorú gyerekeknek, óviskorú gyerekeknek és anyukáknak, ami úgy néz ki, hogy a gyerekeik... Igen, jellemzően tornaóra, tehát ilyen alakformáló torna, ami alatt a gyerekek itt vannak, és gyerekfelügyeletet biztosítunk. Így néznek ki a hétköznapjaink, hétvégenként pedig kommunikációs tréningeket ahol már esetleg az apuka is itt lehet. Így van, járnak is apukák, és délutánonként pedig zsúrokat. Szakértő gárda is nagyon nagy igénnyel lett összeválogatva. Nyilván ez sem véletlen. Gondolom abból indultatok ki, hogy a ti gyerekeiteknek mi lenne jó, ti hova mennétek szívesen, akkor olyan emberhez fordultok. Könnyű volt megtalálni ezeket az embereket? Tulajdonképpen alakult szépen így a 2 év folyamán, amióta mi létezünk. Szerencsére például Verát, a búbusgatónak a vezetőjét, meg az ő édesanyját már rögtön az indulásnál megtaláltuk. Az ő anyukája egy nagyon komoly pedagógus ember, Tarján Katalin, akinek köszönhetjük a pedagógiai programunkat, amivel így a teljes koncepciót, amivel elindultunk. A balett az egyik legnépszerűbb. Gondolom. Te is fogsz menni balettra, Lilla? Sőt, a fiúknak is gondoskodtatok judóról? Bizony. Ugye judóban. Bizony. Tehát azt hiszem, hogy nincs olyan a palettán, amit ti nem tudtok kínálni. Hogyha kíváncsiak vagytok, akkor mindenképpen gyertek el, mert hogy arra is van lehetőség, hogy kipróbáljátok a foglalkozásokat, és hát menjetek fel a Kacifánt játszóház honlapjára, mert azt hiszem, hogy nem is lehet elmondani, hogy mi mindent kínálnak nektek.